Sziasztok, én Milán vagyok, ez pedig itt az első euró trukkos videóm. Itt a kamionom látszik, most nem fogunk menni, csak a motort indítom be, mert ez az első videóm ugye, és most be szeretném mutatni a kamiont, ami nagyon sokat dolgoztam. Hát, itt a fülkéje, ugye látjátok, hogy van. Igen, és nézzünk kifele. Ugye az autópályán álltam meg, mert sötét van, és nem tudok, dudálnak már. Ez itt a kamionom. Ugye látjátok, hogy a bokkerekes, vagyis egy kicsit előbbre járok, hogy ne kelljen. Egy kicsit nyugton maradnak. Látjátok, hogy az első kerék mozog a hátsóval, vagyis bokkerekes. Így néz ki. Ezt 14. szinten tudtam megvenni. 170 000 euróért. Igen. Hát most nagyon sötétben nem tudom megmutatni, de majd talán a következő videómban már meg tudom mutatni. Ez a belseje. Az Euro Truck egy nagyon jó kis játék, mint láthatjátok, itt van. Lehet a kamiont felszerelni, meg minden, banktól kölcsönt felvenni. Itt a cégem, kamionok, 2 kamionom van, egy Renault, meg ugye ez a MAN, meg 2 sofőröm is van. Na hát, ez lenne az első videóm. A második videóban részletesebben majd fuvarozunk is. Úgyhogy sziasztok!